Sziasztok, én Frax vagyok, és ebbe a videóba egy Animal Trap-pel készültem volna, hogyha nem néztük volna be, és az Animal Spawner helyett, amit ugye így tudtunk, le kellett volna helyeznünk, mert hogy nem odaépítettük, ahol volt már egy eleve. Elrontottuk, és ezt az egész területet betettük Animal Spawnerrel véletlenül, és ez lett itt az eredmény, amit láttok, ez a töménytelen mennyiségű malac. De annyi, hogy tényleg kegyetlenül lag van a szerverem. Nem csak én laggolok kivételesen, tényleg kegyetlen lag van. A leülés az még majd gondot fog jelenteni, de megoldjuk majd, és következő videóban mindenképpen az Animal Spawner lesz a tárgy. De gondoltuk, hogy ezt nem hagyhatjuk ki, hogy megmutassuk, szóval ennyi malacot még nem láttál. Egy helyen, abban biztos vagyok. Ja. Szóval azt mondta a drón, hogy kivéve, hogyha nem direkt spawnolták, csak azért mondom, mert nem valószínű, hogy halljátok, mert valami bugos. Egyébként erre már egyre kevesebb van. És ennyi maradt a gyönyörű szökőkutamból, hát el se hiszem. Meg a szép lámpáimból. Tudom, tudom, láttam én is. Hát figyelj, meg én is, azért beraktam izével a malacsal itt a dolgokat. De sok van. Na ezeket leülök mindenki. Lávát kéne, be kéne terelni őket egy helyre búzával, és leönteni őket lávával. Hát egy... Na. Hát de mire megölünk ennyit? Hol vagy? Gyere ide! Új. Na, szóval, hogyha levadáztuk az összes malacot, és megcsináltuk itt az utat meg a mindent, amit elrontottunk, akkor majd jelentkezünk az Animal Trap-pel. És még egyszer azért ezt megmutatom, szóval. És ebből azért már most is vadásztunk meg biztos el is vándoroltak jobbra-balra, de szóval ennyi, itt nagyon sok van. Úramisten! Nagyon sok malac, ezt mind a spawner tette. Na, szóval amíg mi vadászunk, addig most kikapcsoljuk a videózást, aztán utána, amint levadáztuk és megcsináltuk az animal trappet normálisra, visszaalakítjuk meg az utat, meg mindent, akkor jelentkezünk a tutorial videójával magának a trapnek. Addig is sziasztok!